A UII egy rövidítés, University Industry Integration, vagyis egyetem-ipar integráció, és ez a projekt, amely a Wekerle Nemzetközi Egyetem kutatási projektje, azzal foglalkozik, hogy feltárja, megismerje azt a Kínában zajló folyamatot, amit ezzel a kifejezéssel lehet leírni, hogy egyetem-ipar integráció. A Wekerle Nemzetközi Egyetem ezt a projektet a Matthias Corvinus kollégiummal együttműködve valósítja meg, a magyar kormány támogatásával. Ez egy 2 éves kutatási program. A kutatásnak van egy saját honlapja a Wekerle honlapján belül. Ezen a honlapon megtalálható minden információ a kutatásról, és letölthetőek azok a dokumentumok, amelyek a kutatás eddigi vagy jövőbeni eredményeit tartalmazzák. Talán még annyit érdemes hozzátennem, hogy én a kutatás szakmai vezetője vagyok, és a projekt adminisztratív vezetője Bogdár Ferenc rektor helyettes úr. Talán erre a kérdésre való válasz igényli azt, hogy egy pár szót mondjunk ennek a kutatási projektnek a történetéről. A Matthias Corvinus kollégiumban évek óta zajlik egy olyan projekt, amelynek a címe Tanulni Ázsiától az oktatás területén, és ennek a projektnek a részeként, ennek a keretében figyeltünk fel arra egy 2-3 évvel ezelőtt, hogy Kínában zajlik egy olyan átalakulás a felsőoktatás területén, amelyhez foghatót én azt hiszem, hogy a világon sehol nem lehet látni. Tehát ilyen mértékű, ilyen mélységű átalakulás, és ugyanakkor ez teljesen ismeretlen a nyugat számára. Annak ellenére, hogy nagyon sok olyan elemet tartalmaz, amely kísértetiesen hasonlít az Európai Unió törekvéseire. Amennyiben Magyarországon a felsőoktatás területén szakpolitikai cél, és én úgy tudom, hogy ez szakpolitikai cél, az oktatás és az ipar közötti együttműködés erősítése, akkor a kínai tapasztalatok rendkívül értékesek lehetnek. Ezek inspirálhatják akár a területre vonatkozó szakpolitikai gyakorlatot, tehát a kormányzat nagyon sok olyan elemet be tud építeni ebből a saját szakpolitikájába, ami kiegészítheti az Európai Unió felől érkező késztetéseket, és nagyon sok olyan eleme van, amelyeket integrálni lehet az intézményi szintű, egyetemi szintű gyakorlatba. Nagyon sok esetben megmutatva azt, hogy olyan dolgok, amelyeket első pillantásra lehetetlennek gondolunk, ezek megvalósíthatóak, hiszen Kínában látjuk, hogy megvalósultak. Talán a legnagyobb kihívásnak azt mondanám, hogy feltárni és megismerni egy olyan irodalmat, egy olyan tudást, ami döntően csak kínaiul áll rendelkezésre.
Többek között ezért ismeretlen ez a fantasztikus átalakulás, ami ott zajlik nyugaton, mert nagyon keveset publikálnak erről nyugati folyóiratokban, tehát lényegében csak kínaiul elérhető ez a tudás. Ebben egyébként segítségünkre van az, hogy a projekt teamben van egy olyan kínai doktori hallgató, aki segít minket abban, hogy ezeket a kínai eredeti forrásokat el tudjuk érni. A másik olyan kihívás, amit említenék, megérteni ezt a folyamatot, ami Kínában zajlik, ami olyannyira szokatlan, olyan sok váratlan új elemet tartalmaz, hogy elég komoly intellektuális munkát igényel ennek a felfogása, konceptualizálása, megértése. Az, amit látunk, az az, hogy az egyetemi világ és az ipari világnak egy elképesztő mélységű fúziója, összeolvadása történik. Egy olyan összeolvadás, amely az egyetemi tanítási, oktatási gyakorlatnak hát azt is mondhatnám, egyfajta forradalmi szintű átalakulásával jár együtt, és ez ráadásul teljesen ellentmond annak a képnek, ami Kínáról, a kínai szakpolitikáról a köztudatban él. Ugye úgy gondolunk Kínára, hogy ott mindent a központ határoz meg. Az egyetem integráció szakpolitika hallatlan mértékben épít a helyi kezdeményezésekre. Óriási szerepe van abban, ami itt történik, a helyi, városi közösségeknek, önkormányzatoknak, a vállalati szféráknak és az egyetemek saját kezdeményezésének. Tehát ez egy nem top-down, hanem nagyon nagy mértékben egy bottom-up folyamat, ami a szemünk előtt zajlik. Meghökkentő látni az ipari vállalati szférának az elkötelezettségét. Általában arról szoktunk panaszkodni, hogy még akkor is egy kormány szorgalmazza az egyetemek és ipar együttműködés, az ipar általában közömbös. Nos, itt Kínában lehet látni, hogy hallatlan mértékig elkötelezettek, tehát érdekes megérteni ennek a motívumait, ennek az okait. És ez az egész az egyetemi pedagógiai gyakorlatnak, annak, ahogyan az oktatók tanítanak, hogy megszervezik az oktatást, egy radikális átalakulásával jár. Meghökkentő az is, hogy ez a szakpolitika, tehát az egyetem integrációt támogató szakpolitika, ez milyen mélységekig hatol le, akár merre jártunk egyetemeken, nagyon sok egyetemet meglátogattunk, mindenütt láttuk, hogy ez valóban az oktatók és az osztálytármi munka szintjén jelenik meg. Meghökkentő ennek a kiterjedtsége. Tehát nem csak szigetek vannak már, hanem ez lényegében a felsőoktatás egészét, különösen az alkalmazott tudományok egyetemi szférát elérte, és ugyancsak meghökkentő ennek az egésznek a fenntarthatósága. Tehát nagyon gyakran az ilyen típusú szakpolitikák ilyen kampányjellegűek, és kimerülnek egy néhány év után. Ez most már minimum 10, de inkább több mint 10 éve zajlik, és azt lehet látni, hogy ugyanolyan intenzitással, mint ahogy eredetileg elindult. És az is meghökkentő, hogy
milyen szisztematikus módon történik ez az egész. Én néha azt szoktam gondolni, amikor a különböző szakpolitikai dokumentumokat olvasom, hogy oktatáspolitikai tanácsadóként, és ugye én nagyon sok országban dolgoztam oktatáspolitikai tanácsadóként, szinte semmit nem tudnék olyan tanácsot adni nekik, amire ne kellene rájönnöm, hogy hiszen ezt már csinálják. Ez egy ugrás a sötétbe. Tehát ugye az egyetem világának és az ipar világának a fúziója az egy olyan ismeretlen intézményi mechanizmusokat hoz létre, hogy ez a szakpolitika valóban leírható úgy, hogy ugrás a sötétbe, és ezt hihetetlen intelligensen csinálják, nagyon nagy szerepe van a kísérletezésnek, a dolgok kipróbálásának, és ami működik, azt megtartják, ami nem működik, azt nem tartják meg. Tehát ezeket azért mondtam el, mert ugye azt kérdezte, hogy milyen kihívásokkal szembesültünk, és ennek az egésznek a megértése, átlátása, különösen úgy, hogy ugye csak Kínaiul elérhető dolgok vannak, ez egy elég komoly kihívás volt a számunkra. És persze gyakorlati kihívásokkal is szembesültünk. Ugye a munkánk elég nagy mértékben terepmunkára épül, tehát helyszíni látogatásokra épül. Ehhez ugye kapcsolatokat kellett kiépíteni, el kellett érni egyetemek és vállalatok sokaságát. Meg kellett szervezni ezeket a utakat, ezeket a terepmunkát igénylő utakat, ami nyilván nem egy egyszerű feladat. És talán még egy kihívást hadd mondjak. Ugye ez a projekt a Vekerle Nemzetközi Egyetem projektje, és a projektnek van egy olyan explicit kimondott célja, hogy erősítsük ennek az egyetemnek a kutatási kapacitásait. Egy kihívás a számunkra az, hogy hogyan érjük el az egyetemen belül azokat az oktatókat, hallgatókat, akiket valamilyen módon bevonhatnánk a projektbe, akiknek az érdeklődését felkelthetnénk a projekt iránt. Ezt én egy elég komoly kihívásnak érzem. Hát ugye minden olyan kutatás, amely alapvetően terepen végzett adatgyűjtésre épül, és korábban ismeretlen emberek, intézményeknek a megkeresésére, az ő épülés, az ő fogadókészségüktől függ. A siker attól függ, hogy vajon mennyire akarnak és hajlandóak megosztani velünk tudást, információt. Minden ilyen kutatás az tele van kockázatokkal, de azt kell mondanom, hogy eddig minden tervünket sikerült megvalósítani. A eddig lezajlott 2 utunk során minden egyes olyan elemet, amit terveztünk, meg tudtunk valósítani. Talán azt hadd tegyem még hozzá, hogy ezeket a kockázatokat elég jelentős mértékben csökkenti az, hogy a projektnek van egy nemzetközi tanácsadó testülete. Ennek a nemzetközi tanácsadó testületnek a szakmai útmutatásai segítsége mellett végezzük a kutatást, és ennek a tanácsadó testületnek a többsége olyan kínai szakemberekből és egyetemi vezetőkből, felsőoktatási vezetőkből áll, akiktől nagyon sok olyan információt, javaslatot kaptunk, amivel nagy mértékben lehetett ezeket a kockázatokat csökkenteni.
Hát rengeteg meglepetés ért minket. Ezek némelyikét tulajdonképpen már említettem is akkor, amikor a kihívásokról beszéltem. Meglepő a egyetemipar integráció kiterjedtsége és mélysége. Én nem gondoltam volna eredetileg, hogy ez ilyen szinten eléri egyetemek százait, vagy akár mondhatom, hogy ezreit, és felsőoktatásban oktatók tízezreit. Ugye nagyon sok emberrel találkoztunk, és azt is tudtuk tesztelni, hogy milyen mértékig azonosulnak ezzel a szakpolitikával, és engem nagyon-nagyon meglepett az, hogy miközben a nyugati vagy európai akadémiai világban elég erős fenntartásokat érzékelünk a iparral való kapcsolatokat illetően. Nagyon sokan ellenzik azt, hogy az egyetemek megnyíljanak a iparra felé. Én ezt a fajta ellenállást, ennek legfeljebb nyomait láttam, de alapvetően azt lehet mondani, hogy az átlag egyetemi oktató szívesen veszi a részvételt ebben a folyamatban. Itt hadd jegyezzem meg, hogy adatokkal is rendelkezünk arra vonatkozóan, hogy az iparral való intenzív együttműködés az hogyan hat az egyetemi oktatókra, hogyan fogadják ezt, hogyan hat az elégedettségükre, és ezek az adatok is megerősítik azt, amit mondok. Tehát nagyon könnyen, sokkal kisebb ellenállással halad ez előre, mint amit én gondolnék a nyugati tapasztalatok alapján. Meglepetés a számomra az is, hogy milyen radikális átalakulással jár ez a mindennapi tanítási gyakorlatot illetően. Hogy csak egy példát említsek, az egyik egyetemem, amely élvonalában van egyébként az integrációs törekvéseknek, ott azt látjuk, hogy szinte teljesen projekt alapon történik az oktatásnak a megszervezése, valós ipari problémákon dolgoznak a hallgatók, és itt zárójelben hadd jegyezzem meg, hogy ez is egy meglepetés egyébként, hogy amikor ipart mondok, akkor ez alatt a legfejlettebb technológiával dolgozó tudásipart kell érteni, ezen belül a szolgáltatásokat, tehát olyan területeket, mint a pénzügyi szektor, a bankok vagy a logisztika, tehát itt nem hagyományos iparról van szó, itt az egyetemek olyan iparral működnek együtt, ahol az ipari oldalon meglévő tudás és akár kutatási kapacitások is nagyon gyakran fejlettebbek mint ami az egyetemeken történik. Tehát nyilván ennek is szerepe van abban, hogy ez az ellenállás ez jóval csekélyebb. Visszatérve az előbb említett egyetem példájára, tehát nem csak azt látjuk, hogy projekt alapon és valósipari problémákra épülve zajlik a tanítás, hanem hallatlan módon, egyéniesített módon, tehát lényegében minden egyes hallgatónak egy saját egyéni tanulmányi terve van. Ez nem is lehet másképpen akkor, amikor nem egyszerűen osztálytermi keretek között történik az oktatás, és a tudásforrásoknak egy teljes megnyitása történik. Tehát itt a tudásnak már messze nem az egyetemi oktató, vagy a egyetemen lévő könyvtárak
alkotják a bázisát, hanem akárhonnan jöhet ez a tudás. Tehát ki nyílt az a tér, ami a tanulást szolgálja. Nekem bár valamelyest korábban is volt tudásom arról, hogy milyen szerepet játszik Kínában a szakpolitikában a kísérletezés, de meglepő volt, hogy ez itt milyen méreteket ölt. Ahogy mondtam korábban, itt valóban egy ugrás a sötétbe, amit látunk. Tehát ilyen mértékű fúzió az ipar és az egyetem között soha sehol nem történt a világban, és úgy tűnik, hogy akik ezt a szakpolitikát tervezik és implementálják, azok ennek teljes mértékben tudatában vannak, és ezért ügyesen tudják ötvözni azt, hogy miközben nagyon jól definiált általános keretek vannak, tehát lényegében mindenki talál útbaigazítást a központ által kiadott szakpolitikai dokumentumokba. Hallatlan nagy szabadsága van a helyi megvalósítóknak, sőt nem is ez a jó szó, hogy szabadság, hanem rá vannak kényszerítve arra, hogy ők maguk találjanak ki dolgokat. Tehát itt az innovativitásnak egy fantasztikus tobzódását lehet látni. Nos, ez nagyon meglepő azoknak, akik elképzeléseiben Kína úgy jelenik meg, mint egy erősen központilag kontrollált, szabályozott, autoriter módon működő rendszer. Ezen a területen ennek tulajdonképpen a ellentétét látjuk. Tehát nagyon-nagyon sok meglepetés ér minket ebben a projektben, és szerintem még fognak meglepetések érni. Talán még egyet hadd tegyek hozzá, amit én fontosnak érzek, hogy ami szintén meglepő, hogy miközben Kínában nagyon erős választóvonalak vannak a hagyományos kutatásorientált egyetemek és a gyakorlatorientált alkalmazott tudományok szakképző funkciói egyetemek között jóval erősebbek, mint Európában, különösen a Bologna folyamatot követően. Azt látjuk, hogy ezek a válaszfalak a két felsőoktatási szektor között, ezek egészen radikális módon elhalványulnak ennek a szakpolitikának hatására. Rendkívül komoly támogatást kap a nem kutatásorientált, hanem képességfejlesztésorientált felsőoktatási szektor. Ez is egyébként egy olyan dolog, ami láthatatlan a nyugati világ számára, amely főképpen az elit kutatóegyetemeknek a felfutásával foglalkozik. De mi láttunk olyan szakképző felsőoktatási intézményeket, amelyek lényegében már a versenytársai lettek a elit kutatóegyetemeknek. Nekem ez is egy nagy meglepetés. Ha lehet ilyet mondani, hogy valamire büszkének lenni ebben a projektben, és ez nem egy mérföldkő, hanem egy valami, amit megtapasztaltunk a projekt során. Ugye említettem, hogy nagyon sok szakemberrel, felsőoktatási vezetővel állunk kapcsolatba, és olyan visszajelzéseket kaptunk, hogy külföldiek ilyen mélységig
és ennyire pontosan még nem láttak bele ebbe a világba, mint ahogy mi. Tehát azt a visszajelzést kaptuk, hogy sikerült megérteni, megragadni a lényegi elemeit azoknak a folyamatoknak, amelyek Kínában zajlanak. Annak ellenére, hogy ahogy mondtam, ezeket nem lehet nyugaton megjelent irodalomból megismerni. Szerintem talán ez a leglényegesebb. A másik, amit említenék, ugye ennek a projektnek egy meghatározott célja az, hogy a Kínából történő tudásimportot felhasználjuk arra, hogy a magyar felsőoktatást fejlesszük. A kormányzati támogatást elsősorban emiatt kaptunk erre a projektre, tehát a Kulturális és Innovációs Minisztérium azt várja tőlünk, hogy mi olyan tudást produkáljunk ebben a projektben, amit fel lehet használni Magyarországon a felsőoktatás fejlesztésére, és e tekintetben egy nagyon fontos mérföldkő, ez explicit módon mérföldkőként jelenik meg a projekttervünkben, egy olyan elemző tanulmánynak a létrehozása, amely feltárja, hogy a magyar felsőoktatás mennyire lehet fogadókész egy ilyen Kínából érkező tudásnak a befogadására, mik ezen a területen a szűk keresztmetszetek, hogyan lehet ezeket a szűk keresztmetszeteket tágítani. Tehát van egy képünk arról, hogy milyen esélyei vannak annak, hogy ez a tudás, amit mi ezzel a kutatási projekttel létrehozunk, ez ténylegesen hasznosulni tud a magyar felsőoktatásban. Azt gondolom, hogy ez egy különösen fontos elem. Hát ahogy említettem korábban, ennek a projektnek egy explicit módon megfogalmazott célja a Vekerle Nemzetközi Egyetem kutatási kapacitásainak a fejlesztése, és talán ez az a terület, az egyetlen olyan terület a projekten belül, ahol én nem vagyok elégedett azzal, amit eddig elértünk. Tehát nagyon szeretnénk, ha mind oktatók, érdeklődő oktatók, mind érdeklődő hallgatók be tudnának vonódni ebbe a projektbe. Tettünk is ennek érdekében erőfeszítéseket, hiszen akkor, amikor a kutatási projektet bemutattuk az egyetem néhány hónappal ezelőtt az egyetem nagy országos konferenciáján, vagy amikor a projekt honlapját megalkottuk, és oda a lehető legtöbb információt próbáltunk elhelyezni, akkor ebbe az irányba próbáltunk lépni, és hát ugye volt már egy olyan workshopunk az egyetem oktatóival és hallgatóival, ahol pont erre a kérdésre kerestük a választ, megpróbáltuk feltárni, hogy hol, milyen módon tudnának bevonódni. Ennek nagyon sokféle formája lehet. Ugye rengeteg adatunk van, információnk van. Ezeknek a feldolgozásába be lehet vonódni. Ugye ennek az egyetemnek a profiljában értelemszerűen benne van a Kínával való kapcsolatoknak a kihasználása és erősítése.
ez a projekt egy egyedülálló lehetőséget nyújt arra, hogy ezen keresztül a kínai felsőoktatás mai problémavilágát megismerni. Tehát aki érdeklődik Kína iránt, az ennek a projektnek a forrásait felhasználva tudja a kíváncsiságát kielégíteni, akár publikációk formájában is. Tehát nagyon-nagyon boldogok lennénk, hogyha megkeresnének minket oktatók azzal, hogy őket ez érdekli, és szeretnének bevonulni. Ugye a kérdés a hallgatókra vonatkozott elsősorban. Azon a workshopon, amit említettem, ott hallgatók is jelen voltak, és ott is említettük, hogy Kína iránt a egyetemipar kapcsolatoknak a gazdasági képzésben, üzleti képzésben való felhasználása iránt érdeklődő hallgatóknak a jelentkezését örömmel vesszük. Bemutattam ott olyan adatbázist is, aminek a elemzésébe hallgatók minden további nélkül bekapcsolódhatnak. Szemináriumi dolgozati példákat, szakdolgozati példákat tudnék elképzelni. Tehát nagyon sok olyan témánk van, amely alapja lehet ilyen dolgozatoknak. Úgyhogy akkor lennénk a legboldogabbak, hogyha minél több oktató és hallgató kopogtatna az ajtónkon, és mondaná, hogy hát én szeretnék többet megtudni erről a projektről, és szeretnék ebben valamilyen módon részt venni. A közvetlen előttünk álló feladatok közül kiemelném a harmadik adatgyűjtő útunknak a tervezését. Ugye az előző kettő dél és nyugat Kínába irányult, most pedig az északnyugati tartományokba szeretnénk menni. A korábban meglátogatott tartományok gazdaságilag, iparilag fejlettek, most olyan tartományokba fogunk menni, amelyek a legkevésbé fejlettek közé tartoznak. Ennek a tervezése zajlik most. Itt egyébként nehezebb kapcsolatokat is kiépíteni. Úgyhogy most ez áll a figyelmünk előterében. Egy következő olyan feladat, ami előttünk áll, nem említettem, de vannak olyan kollégák, akikkel szerződéses kapcsolatban állunk, és akik különböző részterületeken elemzéseket készítenek. Ezek most hamarosan el fognak készülni, tehát a következő feladatunk ezeknek a feldolgozása lesz. Ezek tapasztalatainak és az esettanulmányok tapasztalatainak a beépítése abba a szintézisbe, amely a projekt végére össze kell, hogy álljon. Ennek már nagyon sok eleme egyébként megvan. Én hosszabb távon akkor tekinteném ezt a projektet eredményesnek, hogyha a magyar felsőoktatás több szereplője, legyen szó akár szakpolitikusokról, akár intézményi szintű vezetőkről, akár tanszéki munkatársakról érdeklődést mutatna a Kínából itt behozott tudás iránt, és megpróbálná ezt valamilyen módon a saját gyakorlatában hasznosítani. Itt talán érdemes megemlítenem, hogy ezt támogatni kívánjuk egy olyan kifejezetten egyetemi vezetők számára készülő kézikönyvvel, amely abban ad segítséget a közép- vagy felsőbb szintű egyetemi vezetők számára, hogy a Kínából behozott tudás és tapasztalatok alapján
ezeknek a felhasználásával hogyan tudnák erősíteni a iparral való kapcsolatokat, elsősorban nem a kutatás, hanem az oktatás területén. Illetve talán még egy dolgot hadd említsek, ami eredetileg nem volt erősen a látóterünkben akkor, amikor a projektet elkezdtük, de nagyon örülnénk annak, hogyha az egyetemipar kapcsolatok lehetőségeit, természetét végig lehetne gondolni a Magyarországon működő kínai vállalatok vonatkozásában. Vannak már együttműködési formák, itt működő kínai vállalatok és magyarországi egyetemek között, de ezek meglehetősen csekélyek, illetve ezekben még nem látjuk, hogy a kínai vállalatok oldaláról behoznák-e azt a tudás és tapasztalatot, amit egyébként a kínai vállalatok odahaza az egyetemipari integráció során szereznek. Tehát ez lenne egy olyan dolog, amit szintén egy fontos eredménynek tartanék, hogyha nem csak mi tudnánk ennek a tudásimportnak a hordozói lenni, hanem azok a kínai vállalatok is, amelyek közvetlen gyakorlati tapasztalatokkal rendelkeznek arról, hogy Kínán belül hogyan működik az egyetem és az ipar közötti együttműködés.